Elkészültünk a horogkötéssel, nincs más hátra, mint hogy beállítsuk az előkénk hosszát megfelelő méretűre. Ehhez a horogkötő segédeszközömet, a kötőlécet veszem igénybe. Az egyik tüskére felakasztom a horgot, a zsinort átvetem a távolabbi tüskén, visszahúzva nagyjából beállítom azt a feszességet, ami szükséges ahhoz, hogy az előkénk megtartsa ezt a méretet, majd egy kis feszítéssel leemelem az előkét erről a kötőfáról. Körülbelül 8-10 cm-es hurkot képezek, mégpedig olyan módon, hogy a mutatóujjam az egyik vége, a másik vége a hüvelykujjam és a középső ujjam között. Ekkor veszem fel a Sensas hurokkötőt, melynek a nyaka alá beillesztem a hurkomat, és szépen 3-szor megtekerem. 1, 2 és 3. 3 tekerés után a mutató ujjamnál található hurokvéget bevezetem a csőrök közé, és közben a zsinort meghúzom. Ekkor látható, hogy a hurkom félig már elkészült. Úgy tudom véglegesíteni, hogy egész egyszerűen elkezdem kivezetni ebből a csőrből. Ekkor a hurkom megfelelő méretben összeáll, melyet meghúzok, ezáltal készre kötök. Így kibújtatva a hurokkötőből az előkénk tulajdonképpen el is készült. A fültövénél a főzsinórról a kész előkét leválasztom. Ezzel az előkénk teljes mértékben elkészült, és a hossza pedig éppen akkora, amekkorára az előke tartónkban szükség van.